eredeti szakmámat tekintve én tanárként funkcionálnék. 3 hónapot tanítottam, és rájöttem, hogy ott nem igazán én vagyok. Tehát, hogy nem, ez az önmegvalósítás része nem igazán tud beteljesedni. Átmentem a logisztikai területre, ahol iszonyatosan élveztem a szervezés, a kreativitásom kiélhetése, és így a Customer Manager pozíció volt az, amit így megálmodtam magamnak, és szépen lassan a ranglétrán végigjártva el is értem a célomat. Aztán így a multivilág egy picit megviselt, és arra jutottam, hogy akkor nézzük meg, hogy a saját utamat hogyan járom. Különböző lelki okai voltak, hogy én első körben a jogában indultam el. Nem igazán találtam meg azt a környezetet, ahol én igazán jól tudnék funkcionálni, működni. És akkor jó, hát akkor ha már álmodunk egyet, akkor álmodjunk nagyot, és akkor egyből oké, oktatok is, de a sajátomba. És akkor most már lassan 6 éve a saját stúdiómban oktatok, és második évbe lépve csak főállású oktatóként és stúdióvezetőként dolgozom. A Pilates így ilyen formában ugyan a jóga kapcsán ezért eléggé adott volt, viszont mint a talajpilates, az számomra nem adott túl sokat. És akkor így jött a reformer pilates. Jó, hát próbáljuk ki. És akkor, hogy ez mit csinál? Tehát azért ott mögöttem van több év jóga tapasztalat, gyakorlás, de amikor elmentem az első reformer pilates órámra, és a gépről lejövve beültem a kocsiba, és azt tapasztalod, hogy atya úristen, egy automataváltós autónál is kétszer meggondolod, hogy nyomod-e a gázt vagy a féket, tehát hogy ez így jött egyébként. Monoradott volt, hiszen ott lakom. Környékünkön, illetve a településen nem találtam olyan stúdiót, ahogy említettem is, ahol szívesen oktatnék. De hány ember annyi stílus, tehát hogy én a saját stílusomat nem találtam meg sehol. És szerettem volna egy olyat létrehozni, ami igazán én vagyok. Tök rendben van, hogyha ezzel valaki nem tud azonosulni, de szerettem volna egy olyan környezetet, ahol nem csak a lelked töltődik, hanem a szemed is, amikor jó ide megérkezni. Franchise partner résznél ez a valahova tartozás része, hogy megvan egy közös koncepció, egy közös irány, és hogy ez azt gondolnám, hogy a reformer pilates rész még annyira friss, és most annyira sokrétű, hogyha közösen megyünk egy irányba, az mindig célra vezető, mint hogyha egyedül. Jó, hát már most elérzékenyültem. Egyébként minden egyes alkalom ilyen, amikor belépek a stúdióba, hogy atya úristen, hogy egy kicsit azért megérkeztem. Minden nehézségével együtt, és itt a vállalkozói lét az, ami belőlem egy picit többet kivesz. Akár egy óra után, mikor látom az embereket, hogy úgy jönnek be, hogy a stressz, a feszültség, akár tehát egy semmi mosoly. És hogy ebből mit fogok tudni kihozni. És igyekszem mindig 100%-ot adni, hogy akik oda jönnek, azért jönnek, hogy töltődjenek, hogy kikapcsolódjanak, hogy a legjobb verziójuká váljanak, akár testileg, akár lelkileg. És amikor látom, hogy az 1 óra mit adott, egy mosoly, vagy akár egy könycsepp, vagy amit közösen kitűzünk célokat, és azt sikerül elérni, na ezért megéri.